Most a mobilházról kéne néhány szót. Hát tudom, mint a mobilház, ez mint a nagyszerelmű, tehát nem igaz? Hát az lesz például, igen. És hol Ebbe a van a korba. mobilház? Hadnál? Igen, és hol vetik ezt a mobilházat? Béláiknál. Hajnéknál vetik. Az Eurókaraván, igen. Jó, és megérte, nem? Én nagyon, tehát ez egy te ötleted volt. Hát azt Én minden jó ötlet. azt tudtam, hogy ilyen van a világon, nem tagadom. Hát illetve sejtettem, csak úgy mondjuk azt, hogy ilyenhez hozzájuthatunk azt. Ez egyébként van. Igen. Aztán tárgyalaz is készült, a legkisebb, a legegyszerűbb, hátránnyiből jönnek ki, és aztán rájöttük, hogy ez valami nagyon sok lett, mire mindent összeadtak, és akkor te az interneten találtad meg ezt a... És felutaztunk Budapestre, igaz, február 2-án, Hóviharba. hatalmas hóvihar, igen, és aztán megbeszéltük, megbeszéltük. Várjál, igen, ezt mondom, az, hogy milyen bűbájos fogadtatás volt, mert azért az nagyon-nagyon aranyos volt. A hóviharból beestünk, és Béla januárban a kávéjával, igen. Igen, levett engem a lábamból. Februárban akkor mentünk, amikor megérkezett az, amit mi kiválasztottunk. Bizony, február elején. Igen. Akkor volt a hóvihar, és akkor 2 hónapra kötöttük meg a tárgyalási megállapodást, mert hát ugye nem lehet ezt mit kezdeni, a sáv alatt, neked az a szerelem. Sávalakat belepültél, igen, mert 10 percenként hívogatta a mestereket kínvadnál januári hagypa, hogy kell a sávokat, hogy állítsd már le magad, minden meg van fagyva, majd megcsináljuk. Igen, a vizet oda vezettük áramot, szennyvizet, és akkor egyszer nagyon nevezetes nap vannak a napján, március 29-én, ugye, akkor jön a hajnal, 27-e hajnalkana, igen, tehát majdnem ezen a nevezetes napon jön egyszer egy telefon, reggel, hát nem fél 5-kor, hogy itt vagyunk már Miskolc környékén, és akkor hova is kell menni pontosan. Atya úristen, felvágtam magam az autóba, kimentem Vadnára, ez egy olyan 25 kilométerre a Laskásúttól, és addigra már éppen kanyarodott be a hatalmas nagy Halálpontosan. Halálpontosan 5 óra 1 perc, nem lehet, hogy 4 óra 59 volt, szóval nagyon érdekes dolog volt ez, és akkor kanyarodott be. Hál' Istennek eléggé fagyott volt a talaj. Én 10 órakor már rámtatán sütöttem a gáztűzhelyen. Fantasztikus volt. Fantasztikus volt, úgyhogy ezt követte aztán az, hogy megérkezett a fiam, Gergő, végig videózta az eseményeket, ott volt még a szállítóautó, voltak még, akik bekötötték, nagyon patent dolog volt, és akkor utána hívtalak telefonon, te is kijöttél, és akkor utána végignéztük, hogy mit lehet ezzel csinálni. Még azok kívül, amiket már hallottunk. Addig is tökéletes volt. Addig is tökéletes volt. És akkor aztán utána beburkoltuk, tetőtettünk rá teraszt, és már egy nyarat ott töltöttünk már. Május első napjaiban már minden kész volt. Igen. Azért nem volt csak kész, úgyhogy még a jep is megvan, mert nagy Jött az eső volt. Tulajdonképpen 45 napot számoltam ki, ami alatt a mai állapotára jutottunk, úgyhogy most már várjuk azt, hogy megjelenjünk. Igen, nagyon tökéletes. Mindenkinek tetszett, az egész családnak. De egyébként még az, hogy most volt ez a verseny. Nagyon sok embernek írtam levelet, meghívtak fel rá a figyelmet. Hát én nem tudom, mert is nem árultátok el, hogy milyen szavazat szám került ránk, de nem baj, mert gondolom, hogy elég sok. Tudni, ugye rengeteg. Úgyhogy nagyon komolyan vettük mi ezt a játékot. A játékot beszélgettünk a napokban, hogy azt is komolyan kell venni. Hát ez egy játék volt, egy aranyos játék volt, mi komolyan vettük, és hát tulajdonképpen... Hát nem tudom, hogy ezt a játék alatt mit értesz, mert azért ez egy óriási dolog volt. Én például arra emlékszem, amikor megjött a ház, akkor is valami térdigérő hó volt, és bementünk a Bélával a házba, és na, ez most Béla, ez mondjuk neked szólt, ha én azt az aranyos lelkesedést, amit Béla ott velem együtt levágott, mert ugye, hogy gyönyörű volt a ház, szóval nekem gyönyörű volt, de én már biztos látott más
ilyen gyönyörű házat is, de hogy együtt tudok örülni a minden saroknak, még ez is, meg elküldted még a szekrényt is. Ugye volt ott egy rész, ami Bérát izgatta, ami nem volt rajta az interneten, hogy de mi lehet ott, a bejáratnál, emlékszel rá? Ott valaminek lenni kell. És akkor egy pár nap múlva küldted a fényképet, Angliából megszerezted, valami gyönyörű szép szekrény, valamilyen ilyen csiszolt üveggel, valami gyönyörű szép ilyen vitrines szekrény van. Úgyhogy mondhatom, hogy a lakásban annyi szekrény van, annyira rakodóhely van, ugye hogy egy lakásban nincs annyi. Most becsület szavamra, hogy én felneveltem úgy 3 gyereket, hogy fele ennyi szekrényem volt. De annyira praktikus. Fiókok, szekrények, mindenhol, tehát egyszerűen mindent elnyelnek, mindent lehet pakolni, tehát olyan praktikusan egy saját otthoni lakásod nincsen berendezve, úgyhogy nekünk nagyon alig várjuk, hogy most megint kimenjünk. Jól tudom, hogy már egészen korán elhatároztátok, hogy ti fogjátok megnyerni az idei mobilház szépségversenyt? Hát igen. Én már amikor minden kész volt, és hát ez, ahogy említettem, májusban megtörtént, hogy befejeztük, és jöhettek vendégek, elég sokan voltak nyáron, és hát ez volt a döbbenetes benne, hogy alig egy pár hónappal azután, hogy elképzeltük, hogy valahol el kéne menni a nyári szezonokban, és nem a városban tölteni a nyarakat, pár hónap elteltével meg volt, úgyhogy akkor, ahogy szépült, épült, és... Hát nem, Monikám, az nem úgy volt, te rögtön az elején akartad. Tehát rögtön az elején, tehát amikor te az interneten vadászgattál a mobilházakra, és akkor már láttál egy díjnyertes mobilházat, nem tudom, hogy... Igen. Akkor te már az agyadba az játszott be, hogy igen, veszünk egy mobilházat, és az lesz, és azt addig fogod hívják, amíg abból a legszebb. alatt így volt. Tehát már kezdetünk, azt mondtad, melyik lesz a végén és a legjobb lesz. Hát igen, komolyabb dolgokat is szoktam csinálni. Mobilházat vásárolni, ilyen azonnal, nősülni is szoktam azonnal, és akkor az is díjnyertes, nősülés díjnyertes mobilház. De nagyon sokat dolgozott Bali, és tényleg minőségi szakemberekkel dolgoztatott, tehát nem balidegenekkel, ismerősök által beállott, és ott aztán nagyon ment a hajnaltól késő estig a munka, úgyhogy azért ott az tényleg olyan volt, mint minden meg volt tervezve, óráról órára. Ja, gondoljátok meg, hogy már tulajdonképpen a szigetelés és a tetőszerkezet, terasz elkészítés után már csak a kerttel kellett foglalkozni. Fantasztikus jó dolog, tehát amikor ugye, és hát a kertet sem úgy gondoltam, hogy évekig nő a fű, aztán vagy nő, vagy nem nő. Hát ennyit investáltunk, tehát hogy be kell vallani, ez nem kultus kategória, de végül is egy gyors, és meg hát ugye 2 éves telepített fű gyepmég van, illetve egy gyepszőnyeg, és hát azt letettük, az kertész úgy nézett ki, hogy fantasztikus. A kertész csináltam az előkertet. Most egy bajom azért van, sajnos ezt be kell valljani így a nagy nyilvánosságnak. Egy bajom van, hogy mit fogok most már csinálni. Mert ugye, hát nem tudom, hogy hát az egyik az, hogy mit nyerek jövőre, ugye, hát nem tudom. A másik pedig az, hogy most kész van. Tehát ugye az a program, hogy majd nyugdíjasként az ember eltölti az idejét, és mondjuk eltart egy ilyen építkezés életem végéig, vagy 15 évig, mert mindig kell valamit tudni. Ez innen kiszúr, ez azért be kell vallani, ez egy nagy csapdahelyzet. Most vagy még egyet építek ott mellette, ezen már gondolkodtam, mert van még egy néhány üres telek, amit fel lehetne használni, vagy nem tudom, minden esetre ez elhúzható. Mondjuk most már egy kicsit bonyolultabb elhúzni, meg egyszer írtam is valahol, hogy elvihető, csak nem hagyom. Mert ugye elvihető, ez máshova, a kerekek vannak alatta, ha leengedjük, akkor lehet húzni. Vonóhorgot én azért refűrészeltem, flexel levágtuk a vonóhorgot, ezzel jelezve. És akkor volt még egy nagyon érdekes dolog, mert ugye most fogjuk megkapni a lakhatási engedélyt. Tehát tulajdonképpen most van egy új építésügyi hatóságú vonal, a Faziklacikai város önkormányzat építéshatósága az illetékes,
és tulajdonképpen be van adva kellett beadni egy építési engedélyt, annak ellenére, hogy itt nem tudtuk pontosan, hogy lesz, de minden esetre azt megkaptuk, és utána pedig az építési engedély követően bejelentette az építésznek, kell ezt elfogadnom egy tervezőt, bejelentette a hatóságnak, hogy elkészült, és éppen mostanában a napokban várjuk, hogy megérkezzen a lakhatási engedély, ami azért lényeges, mert hát az kell hozzá, hogy az ember például mondok egy biztosítást kössen. Ugye, mert ahhoz kell helyrajzi szám és egyebek. Építési telek, van egy beépítési kötelezettség, van ezen igen, ami hát tulajdonképpen pont ennyi, mint a mi házunk, ami tulajdonképpen 44, bocsánat, az élet. 40. Fantasztikus, mert pontosan ennyi, tehát 50 négyzetméterre adnak beépítési engedélyt, tehát 50 a beépíthetőség a teleknek, hát nagyobb lehet, már úgy értem, hogy magasabb lehet, de hangsúlyozom, ahogy mondtam át is, hogy összehasonlíthatatlan a kettő árban, kivitelezésben és hát időben, ami hát az idő szalad. Na meg gondolom, a belső berendezés, hogy egy nőislás szemmel nézi a dolgot, tehát az, hogy a saját lakásomban nincs ilyen praktikus, hogy tudom, mert nincs, mert nincs. Az ember betesz a lakásába, a szobába két nagy fotelt, egy vadon nagy szekrénysort, aztán fél, ami fél, jó, ami jó, tehát szóval így azért ezzel a 3 gyerekkel úgy jöttük, azért nem volt ennyi beépített szekrény lehetőség, ilyen kényelem, de azért még hozzátartozik a Roli munkásságához, hogy ő mondjuk azért egy kicsikét hát szóval nem volt már csak a ház, tehát ő ment, trakkolt, csinált, én voltam, hogy hát egy kicsit majd leülünk, és majd csak ugye elvelünk ott ketten napozunk, beszélgetünk, nem. Úgyhogy én megadtam a teraszon, megadtam egy hangos német Márainak a vállás után, és mindig mondtam neki, hogy ülj már le és hallgassuk már meg együtt, hát ez nem jött rá idő a nyáron, meg ő állandóan csinált már, úgyhogy a végén mondtam is neki, mert hogy a végén én válok el tőled, nem Budán, hanem Vadnál.